fújni, gyere, együtt elfújjuk, figyelj! Na, gyere! Ilyet kell fújni, tudod, hogy ilyen nagyot. Tudsz ilyet? Ja, de hát a szülinaposnak el kell fújni. Na, fújd el! Együtt, gyere! Úgy, ahogy, Háromra. Úgy, ahogy az ebédet szoktuk fújni, figyelj! 1, 2, 3... Fújjad! Úgy, még egyet! Még egyet? Nagyot! Gyere együtt, és segítek! Figyelj! 1, 2, 3... Fújj egy nagyot! Együtt! Azaz, majdnem elaludt! Fújj egyet még! Melyiket fújod először? Mind a kettő. Úgy! Na már csak egy van! Fújj el! Nagyot! Ügyes! Boldog szülinapot! Jó! Na még egyszer fújj el,